Ovális versenypálya, ahol a század elő leggyorsabb autóit tesztelték, közepén egy fel- és leszállópálya, melyről az 50-es, 60-as évek meghatározó repülőgép típusai hagyták el a gyáregységet. Brooklands a brit aviatika fellegvára, ma a Szigetország egyik népszerű repülőmúzeuma. It's a story of, I suppose, mutual love of going fast, I think, and trying new things. A repülőgép, amely a világ legnagyobb utasablakaival rendelkezett. A sugárhajtóműves típus, amelynek pilótafülkéjét periszkóppal is felszerelték. We could put a periscope up in two places if there was a problem with the wings, engines or flaps. A Concorde, amely a 70-es évek elején a szuperszónikus repülést népszerűsítette a világ számos országában. Delta Golf behind me, she was a sales piece, a sales tool in one sense, demonstrated the luxury on board, the speed it could go and the crossings as well. Brooklands titkai és gépei, valamint a brit repülőgépgyártás meghatározó típusai. Hogyan tudták a nagygépek a rövid futópályáról elhagyni a gyáregységet? Ezt is megmutatjuk. A Concorde rajongók egyik népszerű célállomása Európában. Itt állították ki azt a példányt, a Delta Golfot, amelyet annak idején a gyártó világ körüli útra küldött, hogy népszerűsítse a legendás szuperszónikus típust. Sokan a Concorde szülőhazájaként emlegetik a Londontól délnyugatra található Brooklandset, de ennél lényegesen többről van szó. A környék évtizedeken át volt a brit aviatika fellegvára, pedig története nem is a repüléssel kezdődött. Brooklands az a hely, ahol az autóversenyzés és a repülés találkozott, ám ahhoz, hogy ezt az érdekes összekapcsolódást megértsük, jó 100 évet kell visszamennünk az időben. Már az 1900-as évek elején a műszaki fejlesztésről és a sebességről szólt itt minden. Itt épült meg ugyanis a világ első kifejezetten versenyzésre szánt pályája, aminek számos szakasza mind a mai napig meglehetősen jó állapotban maradt fenn. A 4,5 kilométer hosszú, 30 méter széles, helyenként 9 méteres töltéssel ellátott betoncsíkot azért hozták létre, mert akkoriban az autófejlesztésben a britek igencsak lemaradtak a franciák mögött. A Szigetországban 20 mérföldes sebességkorlátozás volt érvényben az utakon, így nem volt hol tesztelni az újabb és újabb járműveket. A tesztpályát 1907 nyarán nyitották meg, közel fél száz járművet próbáltak itt ki. It's a story of, I suppose, mutual love of going fast, I think, and trying new things. When the racetrack was built in 1907, the first racing started, and very much soon after that, by 1908, the first powered aircraft flight attempts were happening here at Brooklands as well. Yeah, initially they didn't like it and booted them off. 2 years later, aviation came back onto Brooklands, nice big open space outside in the middle of the track, and flying schools popped up, and it was seen as a perfect place to try both flying and driving, and so from then they sort of have grown together as one. A hatalmas ovális versenypálya közepén idővel egy füves futópályát hoztak létre, ami az 50-es évekre rendes, burkolt felületet kapott. Szükség is volt erre, hiszen itt alakult meg a Vickers repülőgépgyár, ebből lett később a Vickers Armstrong és végül a British Aircraft Corporation. They were a significant aircraft manufacturer and design company in British aviation. They really came into their fore after the Second World War, and you see the development of civil aviation, and we've got every significant type of aircraft out here in the aircraft park, from the Viking through to the Viscount, Vanguard, VC-10. A Vickers repülőgépgyár által gyártott Wellington bombázó a különleges szerkezete miatt érdekes. Geodetikus elrendezést alkalmaztak mind a törzs, mind a hord felületek esetében. 1938-ban állították hadrendbe, és a Wellington volt a britek legfontosabb bombázógépe a 4 motoros típusok megjelenéséig. A háború első éveiben nappali, majd éjszakai bombázásokat hajtottak végre, 43-tól pedig partvédelmi feladatokat láttak el. Több mint 11 000 példány készült. A Wellingtonok 1953-ig szolgáltak.
A háború utáni polgári repülés egyik fontos mérföldköve a Vickers Viscount volt, ami 1948-ban jelent meg az égbolton. A korszak egyik legsikeresebb típusának számított. As an aircraft type, this was the first jet aircraft powered engine or jet engine powered aircraft to go into service. It has full Rolls-Royce Dart RD7 turboprops driving the propellers. So it was new, it was novel, it was a leader in the class. The aircraft type sold well in America because the competition were all being driven by piston engines which shake, rattle and roll. So it sold very well for its type. A Viscount nem csak emiatt különleges, hanem az óriási utasablakai miatt is. A legnagyobb ablakokkal rendelkezik, amit kereskedelmi repülőgépeken valaha alkalmaztak. Ahogy viccesen mondják, akkoriban ez volt a fedélzeti szórakoztató rendszer. So it still holds the record for window size. The aircraft was pressurized, but the general operating height was around about 25,000 feet. The pressure differential was enough, or small enough to allow the big windows and the excellent view for the passengers. A Viscount közepes hatótávolságú repülőgép volt. Sokat vásárolt a British European Airways is, ami később a British Airways része lett. Elsősorban európai útvonalakon használták, de a vállalat gépei eljutottak Észak-Afrikába és keletebbre, a Földközi-tenger térségébe is, természetesen közbenső leszállásokkal. This aircraft was designed in the late 1940s. And if you look for comparison, there's no overhead lockers. The designers used railways or trains for reference, so hence, consequently, luggage would go in the aircraft hold, and this was purely a hat and coat rack. Brooklands másik büszkesége a VC-10, ami az egyik legnagyobb így gyártott típus. A 4 hajtóműves utasszállítókat a 60-as évek elején állították szolgálatba a légitársaságok, amelyek közel 140 utast tudtak szállítani, részben a hosszú távú atlanti útvonalakon. A gép orrában hatalmas pilótafülke, amelyet olyan berendezésekkel is elláttak, amelyek más típusokon egyáltalán nem jellemzők. The extra is it has a sextant which can be fitted up through that hole there, and whether the plane is pressurized or depressurized, it fixes up there in case the navigation system packs up. You have the captain, the co-pilot, the flight engineer and the navigator over there with the spare jump seat, we call it. It's a bigger flight deck than on a Boeing 747 because they only have a pilot and a co-pilot. They don't have a flight engineer. Yes. It's all done by computers and the navigation. Egy repülőgép fedélzetén nem megszokott látvány a periszkóp. A VC-10 ilyennel is rendelkezett. 2 helyen lehetett felbocsátani, elől a pilótafülkében és hátul a konyhában. We could put a periscope up in 2 places if there was a problem with the wings, engines or flaps, because there are no cameras and no mirrors on this plane. A VC-10-ből 1970-ig valamivel több mint 50 példány készült Brooklandsben. Egy új repülőgép kigördülése és átrepülése mindig izgalmas eseménynek számított itt, ugyanis a 4 hajtóműves utasszállítóknak már rövid volt a versenypálya közepén kialakított futópálya. The environment of Brooklyn really wasn't sort of by the 1960s wasn't really the best for big aircraft. So the VC-10s in particular, you know, they were the largest aircraft built here that could take off after they were constructed. They didn't fit them out because of the weight and the need for extra length of runway, so they put just enough fuel in and 2 men sat at the front with nothing else to be able to take off and fly 5 minutes down the road to land at Wisley, so they can do the rest of the works as well. A Brooklandsben látható VC-10 a belseje miatt is egyedülálló. Eredetileg normál utasszállítógép volt a British Unitednél, majd a British Caledoniannél. 1974-ben azonban megvásárolta az ománi szultán, aki átalakíttatta a fedélzetet. Ő 1987-ig használta, majd ezt követően a múzeumnak adományozta. And this is the forward galley, right? Which would serve the flight deck, because when the Sultan was in residence, this curtain would be across. In here we have the lounge, which originally would have had 135 seats from the back to the front. Or outside these 5 windows is a big cargo door, and we could put a big car on here, Bentley. But when the Sultan had it converted, that became defunct. And this was where he would sit here, his mother would sit here,
and then he would call people for a meeting in these chairs. A gép közepén található a szultán fényűző hálószobája, az édesanyja pedig a másik szobában aludt repülés közben. A törzs hátsó szakaszában első osztályú üléseket helyeztek el a szultán kísérete, az újságírók és természetesen a személyzet számára. If the Sultan could fly from London, say leave London to go to New York, but if he changed his mind, he could do, because he had a spare flight crew on the back. Otherwise, he'd have to have a flight crew in any airport he wanted to go to in the world. This distance on these seats from here to here is 42 inches. On a local airline we have a cheap one called Ryanair, is 29 inches. This galley was for the cooking all the food fresh or it came in from a hotel. On the original plane, when it was a commercial airliner, the galley went from here backwards and they extended it, the galley here. Ez pedig már a legendás BAC-111, amit a Viscount helyettesítésére terveztek. A 111 volt a Caravelle után a második rövidtávú sugárhajtású utasszállító repülőgép, amelyet szolgálatba állítottak. Ez volt az egyik legsikeresebb brit tervezésű típus, amelyet az egyre szigorúbb zajkorlátozások miatt a 90-es években vontak ki a forgalomból. 1963 és 1982 között valamivel több mint 240 példány készült, a gépek fele az Egyesült Államokban repült. De vissza a Concorde-hoz, hiszen az ikonikus szuperszónikus típus egyik szülőhazája szintén Brooklands. Now we can't claim that we designed Concorde 100%, but you know, a lot of the work that happened on Concorde happened here. 30% of every single Concorde was built here, and then it went off to the factories in Filton and Toulouse to be put together. So a really significant amount of work and energies went in, and Concorde really that pinnacle of aviation development. A Delta Golf Leuchtturm jelű Concorde sok ezer darabban közúton érkezett a múzeumba. Mérnökök és önkéntesek másfél év alatt szerelték össze. A két prototípus 1969-ben repült először, a múzeumban látható példány a 70-es évek elején épült. In the 1970s, and she really was testing passenger side of it and also acted as a show plane for the British Aircraft Corporation. She was the first to take 100 passengers at supersonic speed at Mach 2, and she ended up by flying all around the world, including to Australia and the Middle East, to be able to act as a showpiece to try and sell the aircraft. Delta Golf behind me, she was a sales piece, a sales tool in one sense, demonstrated the luxury on board, the speed it could go and the crossings as well, and went around to all the different countries to be able to act as a sales pitch so people could actually see it perform, see it fly, and then hopefully take the orders. Unfortunately, as we know, the history books, that at that time order books fell shy, and it was only the British and French who ended up by taking. Ebből a luxusból pedig egy interaktív program részeként bárki ízelítőt kaphat a Concorde fedélzetén, ahol bemutatják a repülőgép speciális szerkezetét, például azt, hogyan kellett hűteni az ablakokat nagy magasságon és 2 Machos sebességnél. Az első utastérben helyet foglalva kicsit átélhetjük, hogy milyen volt a felszállás, amikor működésbe léptek a hajtóművek utánégetői. Az élményt fokozza az ülésekbe és a padló alá épített rázóberendezés, valamint a rengeteg hangeffektus. Brooklandsben működik egyébként a British Airways egyik eredeti Concorde szimulátora is. So all the pilots who were going to fly Concorde would go on board and actually learn how to fly Concorde before they actually did it itself. We now run that as part of a premium experience, so people can come in, they can pay to have a full technical tour and then a flight with one of former Concorde captains as well, and be able to have an opportunity to both take off and land as well.
A bemutatott típusokon túl Brooklands rengeteg érdekességet kínál. Megtekinthető az a stratoszféra kamra, amit arra a célra építettek, hogy a nagy magasságban és nagy sebességgel repülő gépek fejlesztéséhez megfelelő nyomás és hőmérsékleti körülményeket tudjanak előállítani. Az óriási hűtő és fűtő kapacitásokkal, vákuumszivattyúkkal -65 és +40 fok közötti hőmérsékletet, valamint 70 000 láb magasságnak megfelelő nyomást tudtak produkálni. Maga a berendezés 16 méter hosszú és 8 méter átmérőjű, de a csarnok ennek többszöröse, hiszen ott repülőgépelemeket teszteltek. Az egyik csarnokban üzemel a London Bus Múzeum, amely a brit főváros tömegközlekedését meghatározó jellegzetes járműveket vonultatja fel. Mintegy 35 kocsi és autóbusz látható itt, amelyek London útjain szállították az utasokat 1875 és 1979 között. De azt is bemutatják, hogyan épültek a világszerte ismert emeletes buszok, melyik korszakban milyen anyagokat és milyen technikát használtak a népszerű gyártók. A budapesti Aeropark sokban hasonlít a Brooklands Múzeumra, legalábbis a működés tekintetében. A kiállított járműveken a főszerepet a lelkes önkéntesek játsszák. So we're really lucky here at Brooklands. We've got an amazing group of volunteers that support us and do everything that we can deliver to the public, and they range from enthusiasts and people who've never flown on an aircraft before to people who've worked at British Aircraft Corporation or Vickers, helped design Concorde, helped design VC-10s, worked as ground engineers for British Airways or other aviation companies as well, or even cabin crew and stewards as well. So we've got a real mixture of skills and talents and stories that all have an emotional relationship with our collection, and they really add that extra level of experience here and really transform what is a great day out to an amazing sort of memory that many of our visitors go away with. Ha nem szeretnél lemaradni a további repülős videókról és repülős tartalmakról, akkor csatlakozz a követőink táborához.